Sziasztok! Szép estét kívánok mindenkinek! Ahogy ígértem, akkor jövök a csomag részletes bemutatásával, és készültem megint egy listával, hogy az illatjegyeket is fel tudjam nektek olvasni, illetve sorolni. Akkor kezdeném is a mintákkal. Ez részint megrendelésre jöttek, hát persze köztük van az új, két új, illetve a harmadik új párfümünk, ugye ez a 133-as női párfüm, jelenleg akkora sikere volt, hogy el is fogyott. Például a szettből, ami szett ajánlat volt, abból közel 140 000, konkrétan 137 000 fogyott el egy hét alatt, úgyhogy ennyire volt csak sikere. Én kifújtam, megpróbáltam, egy nagyon, azt mondja, mit is írnak, egy merész, eredeti illat, egy elég erős, szembeszállnak az előítéletekkel, és olyan hölgyeknek való, akik elfogadják a saját identitásukat, a komplexitásukat, egy illat, amely a kontrasztos elemek harmonikus egyesülését ünnepli, így egy sokoldalú és lenyűgöző személyiséget tükröz, tehát ezt írják róla. Tehát én azt gondolom, hogy egy nagyon-nagyon intenzív illat, nem gyenge illat egyébként, így ki is fújom, hanem egy nagyon intenzív illat. Persze majd egy idővel fog enyhülni, és nagyon tartós, ugyanis én ezt már megnéztem tegnap vagy tegnap előtt, úgyhogy ajánlom jó szívvel, akik szeretik ezeket az illatokat. És a másik, 142-es, ez egy unisex luxus illat. Hát megmondom őszintén, hogy ez lenyűgözött engem. Nagyon jó illata van. Nekem ez jobban tetszik, ez az illat összetétel, mint ugye a 133-as. Ezt is ugye magamra fújom egy kicsit. Nekem nagyon bejött a 142-es, és akkor mondom, hogy mit írnak róla. Az unisex egy intenzív, hangulatos párfüm, amely a bőr árnyalattal képes megragadni az amerikai határvidék vadlelkét és a magányos kobbolyok szabad szellemét. Erőteljes és kitartó, erős férfiaknak és nőknek készült, akik bátran fedezik fel az életet és annak határait. Szagló, piramis fejjegy kardamom, szívjegy bőr jázmin, alapjegy borostyán, pézsma és pacsuli. Nagyon jó illat, úgyhogy bátran próbáljátok ki, ha más legalább a mintákat, vagy akár majd a szép nagy új kivitelben is fogjátok érezni. Akkor van nekünk egy Scent 23 egy luxus férfi párfüm, amely egy rejtélyes, megfoghatatlan, titokzatos aurát teremtett bárki körül, aki viseli. Ez egy nagyon meglepő illat együttes, amely citrusfélék élénkségét, a levendula intenzitását egyesíti, a gyümölcsök édessége, a kárdamon, a gazdag és fűszeres jegyei egyesülnek. Végül az alap kettő szaglást tár fel, édes és érzéki egyszerre. Tehát ez egy nagyon izgalmas illat, és bevallom őszintén, hogy engem nagyon hova is fújjam, kicsit följebb fújom, nagyon megfogott az illat együttese, és nagyon tetszik. Elhasonlít talán egy picit a 02-esre, de azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó illat, ezt nagyon fogják szeretni a fiúk, úgyhogy ajánljátok bátran, próbáljátok ki. Jó, ennek a kódja Scent 23M, ugye ezt már többször beraktuk a chatbe is, és akkor még rendeltem plusz két mintát, ez saját részre, hogy nekem is meglegyen az illattáskámba. Akkor jött megrendelésre még egy 301-es férfi 35 ml-es párfüm, ugye ő lenne az. Ez egy aromás, fűszeres, klasszikus illat, némi gyümölcs és virág beütéssel. Ez egy nagyon nagy kedvenc, egy klasszikus illat férfiak számára, 35 milliliteres, a hölgyek is nagyon szeretik ugye a fiúkon érezni ezt az illatot. Akkor igen, ez volt a 301-es, jött nekünk egy 305-ös illatunk is, amely egy szintén közkedvelt férfi illat,
amelyet szintén jó szívvel ajánlok mindenkinek. Ez egy elég aromás, férfias illat, aki szereti, nagyon sok rendelés megy be a fiúknak, illetve a fiúk körébe, illetve a lányok által, úgyhogy használjátok bátran, ő is megrendelésre érkezett. Akkor jött 2 100 ml-es női párfüm, ő is megrendelésre érkezett hozzám, az egyik a 119-es illat, ő egy ellenállhatatlan, nyomot hagy maga után, bárki is viseli, érdekessé varázsolja, a szagló piramis fejjegy, vérnarancs, mandarin, és egy nagyon érzéki, különleges illatokat hordoz, úgyhogy bátran használjátok, próbáljátok ki, majd ha vége az itteni felvételnek, nyugodtan nézzétek meg a kis párfüm táskátokból, hogy milyen illatokat mutattam be nektek. Egyébként én megszoktam ezeket illatolni utána mindegyiket, hogy tudjak róla nektek beszélni. A másik a 42-es klasszikus 100 ml-es női párfüm, nagyon nagy kedvenc a hölgyek körébe, és szerintem nagyon nagy sikere lesz, aki fogja majd használni, illetve akinek meg lett rendelve ez a párfüm. Tehát ezek a párfümök jöttek és a minták megrendelésre, a többit saját használatra rendeltem magamnak. Nézzük is. Hát ami ugye általában egyik videómból sem hiányozhat, hát az az öblítő, ez egy újabb versenyző érkezett meg, ez ugye több fajta van, ezek talán 8 fajta öblítőnk van, és mindegyik egy erős illatanyaggal dúsított, tehát szerintem illóolajokkal, úgyhogy ezt már többször bemutattam nektek. Ő pedig mindjárt mondom is, hogy hova raktam, már most megint nem találom. Ja igen, 500 ml-es, a kódja Béla Hedvig 0013, hogy majd fogjátok tudni megkeresni a webshopba. Egy nagyon magas hatóanyagtartalmú, nagyon koncentrált, tartósítószer és színezékmentes vegán termék, amely megkönnyíti a ruhák vasalását. Ugye aki rendszeresen vasal, az biztos, hogy örülni fog neki. Egy kicsit édeskés, virágos, nem is tudom, hogy milyen illata van, de ugye tudjátok, múltkor mutattam, hogy ez nagyon sűrű folyadék, amely mosásonként fél kupaknyi elég, attól függően, hogy ugye milyen mennyiségű, milyen esetleg használatban lévő ruhákat mostok ki vele. Van, amikor 1 kupaknyit is szoktam használni, kicsit most ez mellé ment, de nagyon finom illata van. Hogy nem is tudom megmondani egyébként, hogy melyik az a kedvenc illatom. Most már 8 öblítő közül, mert szerintem most már talán 5-öt kipróbáltam, vagy 6-ot, és megmondom őszintén, mindegyik tetszik valamiért, és nagyon jó szívvel tudom ajánlani nektek. Akkor érkezett kézi mosogatószer, ugye az öblítő, a mosogatószer, akkor esetleg a színes ruhákhoz, a fehér ruhákhoz, a mosószer nem hiányozhat egyetlen egy háztartásból se, így a Sogán kínálatában is megtalálható. Én mindig szoktam rendelni, méghozzá 2 is rendeltem. Az egyik a citromos, ez egy ilyen zöld citrom illatú, mindegyik tisztítós mosószerünk HACCP minősítéssel van ellátva. Ugye ezt már többször hallottátok, aki rendszeresen követ engem. Ez azt jelenti, hogy olyan certifikáttal rendelkezik, amellyel be tudjátok vinni egészségügyi rendelőkbe, egészségügyi intézményekbe, rendelőkbe, bölcsödékbe, óvodákba, stb. Tehát nyugodtan használjátok. Egyébként ez a kézi mosogatószer magas hatóanyagtartalmú, 3-szor annyi jön ki, mint egy normál mosogatószernél. Tartósítószerek és színezékmentes, vegán termék szintén, úgyhogy kellemes citrom illatú HACCP minősítéssel, és ennek a kódja, mondom nektek mindjárt, mindig lemarad, és pedig én mindig fölírom, Béla
Hedvig 0008-as, jó? És használjátok, vegyétek nyugodtan, nagyon kellemes a kéznek, nem szárítja, jó hatással van rá. Ha persze a más egyéb eszközt nem használtok a mosogatáshoz, akkor a másik nagy kedvencem a Béla Hedvig 0005-ös kézi mosogatószer, aloéval és bambusszal, ez egy szuperkoncentrált, folyékony mosószer, különleges formulája a csigamucil, és egy nyugtató és bőrpuhító anyagot, amely segít megvédeni a bőrt, ha nem viselsz mondjuk kesztyűt mosogatás közben, tartósítószer és színezékmentes, kellemes aloe és bambusz illata van, a termék nem tartalmaz foszfort sem, na, helyesen mondva. Akkor jött nekem, szintén ezt múltkor is mondtam nektek, egy Béla Hedvig 0021-es színes ruhákhoz egy color mosószer, amely foszformentes és nagyon magas, szintén hatóanyag tartalommal rendelkezik, szinte dupla, illetve 3-szor annyit tudtok vele kimosni, mert szintén nem kell belőle sok. Egy nagyon kellemes, viselhető illata van, tehát nem tolakodó, nem szúrós, úgyhogy ezt is ajánlom nektek jó szívvel. Tehát Béla Hedvig 0021-es kóddal találjátok meg a webshopban. Azt nézem, hogy ez mekkora kiszerelésben van. Most tuti nem találom meg, de se baj, 1 literes, bocsánat, azt hittem, hogy 750, és nem, 1 literes kiszerelésben van. Akkor jött nekem, amit már nagyon vártam, amit ígértem is nektek, hogy fogok rendelni, ezt a múltkori rendelésemben mondtam, hogy meg fogom rendelni, és nem is felejtettem el, egy szempilla spirált. Ez a szempilla spirálnak a kódja Miklós Kálmán Miklós Sándor 03. Ez egy vízálló, göndörítő szempilla spirál, amely szétválasztja a szempillákat, annélkül, hogy elnehezítené azokat, beépíthető volumennövelővel, hatással rendelkezik, amely ellenáll a víznek, dörzsölésnek és magas hőmérsékletnek, elkenődés nélkül, volumen, növelő, csomósodás mentes. Na, ez egy jó kerek mondat volt, és nem is volt könnyű mondat, láthatjátok itt, így néz ki. Én most ezt raktam föl a szempilláimra, mielőtt ide jöttem hozzátok, ugye kifestettem magamat, mindjárt mutatom, tehát így is láthatjátok szemüvegbe is, de le is veszem. Tehát persze kifestettem avval a csili-vilivel, amit mutattam múltkor, azt is fogom mutatni. Hát ez nem mű szempilla, ez az én saját szempillám, és valóban ilyen szép szempillákat lehet vele készíteni, és ezt még azért lehetne egyébként fokozni is, úgyhogy nagyon-nagyon klassz, nagyon meg vagyok elégedve, és őszintén mondom nektek, ez az egyik legjobb szempilla spirál, amit használtam. Egy volt hasonló, jó, de azt már sajnos nem lehet kapni, úgyhogy így néz ki. Még egyszer mutatom nektek. Jó, még ki is csavarom, még egyszer lássátok. Hát ez a fajta sörtékkel ellátott és homorú, domború szempillaspirál, ez az egyik legjobb fajta szempillaspirálok közé tartozik. És ugye megérkezett az a fajta, és visszaveszem azért, így jobb, az a fajta szemhéj festékünk, ez a Diamond krém, ez a bronz folyékony szemhéj festékünk, amely könnyen felvihető és extrém színekbe kapható. Ugye múltkor is mutattam be nektek egyet, de ez brutál. Most ez van a szememen fönt, és alul is látszik. Úgy képzeljétek el, hogy az a fekete szemcerúzával húztam ki alul, hogy lássátok azt is még egyszer, és alá még beraktam ezt a bronzos szemhéjfestéket, és képzeljétek el, hogy elvette a fele ívét a fekete szemceruzának. Nagyon gyönyörű, nagyon szép, úgyhogy tényleg nagyon, és nagyon jól fed. Tehát ugye ezt mutattam már nektek múltkor,
egy kis videóban, úgyhogy nagyon meg vagyok vele elégedve, gyönyörű szép egyébként, szintén mutatom még egyszer, hogy lássátok, és nagyon megszerettem, úgyhogy ez a smink van rajtam, ez a 3-as smink, az alapozó az mástól van, azt majd legközelebb fogok rendelni, és azt is be fogom nektek mutatni. Ugye itt a szemceruza még egyszer, amit tudok, amit múltkor már szintén mutattam, hogy ez egy kicsavarozható szemceruza, nagyon tartós, és elég nehezen lehet lemosni, és tényleg nagyon sokáig ott marad a szem héjadon, illetve a szem alsó-felső vonalánál, hogy használjátok bátran. Tehát ez a 3-as sminkecske mindennapi használatra felváltva, önállóan, akár ezzel, vagy akár a szemceruzával, de a spirált azt ne hagyjátok ki. Hát meg a bronzot se, meg a szemceruzát se, úgy nagyon praktikus, ez a 3-as kombó, ha megvan, akkor már nyugodtan jöhettek, mehettek, amelyre szeretnétek, de önmagában is nagyon szépen lehet használni, tehát ugye ezzel van kifestve az én szemecském most éppen, ugye direkt ide nektek így estére. Akkor van a kedvencem, hogy haladjunk is, ne tartsalak fel benneteket, ez a hialuronos arcápoló kollagénes arckrém, ez a Cecil Robert 05 Béla. Ez mélyen hidratál és feltölti a bőrt, fiatalabb arcbőrre is alkalmas, valamint lassítja a ráncok és a mimikai vonalak kialakulását. Ami nagyon fontos, hogy a hialuron és a kollagén mellett szőlőmagolajat, azt mondja, hogy szőlőmagolajat, seaolajat, argánolajat és E-vitamint is tartalmaz, amely szinergikusan fejtik ki a hatásokat. Látjátok, még ki se csomagoltam, de most megteszem a videó kedvéért, úgyis el fogom használni nem sokára. Úgyhogy én most már ebből másodszorra rendeltem, főleg ha ki fogom tudni nyitni, mert úgy be vannak csomagolva egyébként a termékek, aminek nagyon örülünk. Hát így néz ki a doboza. Ugye ez egy nappali krém, nagyon szeretem, és nagyon jó árban kapható. Nagyon szép a csomagolása, így is láthatjátok. Akkor kinyitom, így néz ki. Levesszük ugye ezt a felső részt. Egy nagyon kellemes, nagyon jól hidratál, nem hagy maga után, hogyha fölkened, szépen bemasszírozod, nem hagy ilyen pörzsedékeket, tehát egy nagyon jól csúszik, jól beszívódó krémről beszélünk. Mondom, én már másodszorra rendeltem, és én nagyon meg vagyok vele elégedve, és az árával is egyébként, ezt félretettem. És ha már itt tartunk ugye a sminkeknél, amiket hoztam nektek, de nem utolsó sorban van egy arc lemosó tejünk az Aurodától. Arctisztító tej, nagyon finom, nagyon könnyed, természetesen én ezt már kipróbáltam. Egy sminkeltávolító hatású, de minden nap reggel este nyugodtan tudjátok használni, és nyugtató hatással van, az aloe verát is tartalmaz, és helyreállítja a bőr hidrolipid egyensúlyát, hidratálja a bőrt, tartalmaz májvát, gyulladást csökkentő, antibakteriális hatással bír, a körömvirág pedig frissítő, bőrpuhító hatású, és tartalmaz kamillát is, amely véd, és a bőrpír ellen is, és varázsmagyarót is tartalmaz, amely egy kicsit puhító, bőrpuhító hatással bír, és nyugtatja a bőrt. Ez együtt nagyon jó hatással van az arcunkra, hogy reggel, este is nyugodtan tudjátok használni, nem irritál, nagyon praktikus kivitelben van, tehát ilyen kis nyomós, láthatjátok, ilyen krémszerű, és nagyon kis finom illata van, én nagyon szeretem. Ugye egy kicsit így föl kell kenni, és akkor jó elkened az arcoddal, és utána lemosod, és reggel este nyugodtan tudjátok használni. Szóval én ennyit szerettem volna erről a kis termékekről mondani, úgyhogy remélem hasznos volt így vasárnap este,
A sminket ugye a felvétel miatt készítettem el, hiszen az egész nap nem így vagyok itthon. Egyébként nálunk kacsacom volt az ebéd, egy kis piros párolt káposztával, krumplipürével, úgyhogy nyilván azért az ember nem így van, de hát van, aki esetleg még szórakozásból vagy hobbiból is ugye kiszokta otthon is magát festeni, vagy hogy ő így érzi jól magát, és így végezetül köszönöm a figyelmet, hogy itt voltatok, és megtiszteltetek a figyelmetekkel, és követtek engem, és együtt vagyunk, és így utolsó körben a kedvenc párfümömet használva elköszönök tőletek, további szép estét kívánok. Egyébként ez a 121-es párfüm volt. Sziasztok, szép estét!